Nem csak tévét kell nézni az interneten, lehet rádiózni és hasonló felfogásban, mint például a 2-4. Ez pedig leginkább a Betonkeverő című műsor kedden esténként a rádiómi.hu honlapon, és mindjárt a főszerkesztő úr Bátki Balázs be is mutatja nektek, hogy milyen ez a műsor. Lássuk, halljuk! www.radiomi.hu. Na hát akkor úgyis, mint Magyarország egyik legnagyobb metal műsorvezetője. Balázs, figyelsz? Rám Hanem a legnagyobb. A legnagyobb. Na, mit kell csinálni kedd este? Hallgatni kell a korainapamdat.hu című rock and roll műsort a radiomin.hu-n. Mi a neve a kedves műsorodnak, amit te vezetsz a rádióban? Betonkeverő. Ott milyen zenéket játszol le? Korai napamdat és ismeretterjesztő metal műsor. Kinek a nagymamája játszik a Napalm kislábújon basszusgitáron? Nem, bocsánat, a Bandinak a nagyanyja játszik rajta, a Napalm-ben a Bandinak a nagyanyja játszott basszusgitáron, de a Gyulának a nagyanyja meg, tehát ő szintén közreműködött benne, aki a Salgó Rallyn volt tuningmester. Balázs, milyen rovatok vannak a te kedves kis műsorodban? Remek rovatok vannak. Név szerint háromféle rovat van. Expedíciós rovat. Az mit akar? Az expedíciós rovatban a elfelejtett, illetve a kevésbé ismert zenekarok. Nem, egyébként ez most komoly. Tehát az elfelejtett, illetve kevésbé ismert zenekarokat mutatjuk be őket. Például az Edda? Nem, mint például a Korai Napalm-dat. Igen, másik. Másmilyen expedíciós rovat, abban pedig az ilyen egzotikus helyekről mutatunk be zenekarokat, mint például... Malajzia? Igen, Malajzia, Indonézia, meg Polinézia. meg Nagy-Britannia, mint például Napalm-dat. És ezen felül van még egy Kamaszkorunk legszebb nyara című rovatunk, amiben meg olyan zenekarokat mutatunk be, amiken meg felnőttünk. Mint például Korai Napalm-dat. és Faludi György él. Ez itt a 2-4, a szegény ember megavatja. Magyarországon mindenki kész van.